Hát gyönyörűséges jó estét mindenkinek. Tisztelettel és szeretettel köszöntöm a megjelenteket. Én ritkán nevetek ennyit jól esően, bevezetőn. Hálásan köszönöm Istvánnak, hogy ezt így elmondta. És ez azon érzelmi és értelmi frekvenciák egyik, ahol nem kell hozzátennem semmit, hogy te jókat kérdezhess. Kinek van kérdése? Az a tapasztalásom mostanában, hogy egyre komolyabban veszem az életet. Kialakítottam olyan napi rendet, heti rendet is, kb. Éves tervet, ami számomra megfelelő, amin tudok haladni, feladatokkal, célokkal, és azt vettem észre, hogy egyre kevesebb az életöröm, az az önfelett nevetés, mint ami most is volt, hogy szeretném megtalálni azt az egyensúlyt, ahol mind a kettő lehetek, ahol mind a kettőt élhetem, anélkül, hogy ne legyen bűntudat, ha nem csinálok meg egy feladatot, amit magamra kiszabtam. El kell menned Indiába. A múltkor szabadságra küldtél. Hasonló. És legalább egy vonatra szállj fel. Tehát én Ázsia sok országában voltam, és megismertem az indiai kultúrát több más országban, Malajziától, Szingapúron át Hongkongig, de úgy a nagy hindusztáni félszigetről eddig csak közvetve értesültem, de hogy megszorzom a kis Indiát sokkal, és abból nagy India lesz, ott biztos, hogy ez a beszorítottság a nyugati racionális naptárak, keretek és naplók közé, hát ez meg fog szűnni. És valahol visszatalálsz abba az életbe, ami sokkal spontánabb, sokkal vérbőbb, és mégis kevesebb elég. Több van, kevesebb kell kívülről. Tehát nyugat annyira externalizál, annyira materializál, annyira érzékszervekhez köt, hogy egyszer nem tudjuk, hogy a jólét kellős közepén mitől vagyunk boldogtalanok. És hogy miért nem elég az, ami van. Tehát van fedél a fejünk fölött? Igen. Van étel, amit megeszünk? Igen. Van ágy, amire lefekhet? Na, az nincs, csak matrac van. És hogyha neked az ágy az egy ilyen komoly nyugati becsípődés, akkor olyan hálás leszel otthon. Külön hálakaput kell nyitni, hogy te azon átmenjél, és fölírod rá mindazt, amiért hálás vagy. Lehet, hogy csinálunk egy ilyet, én nem tudom. Tehát, hogy a nyugat tanuljon meg hálás lenni csak azért, hogy például emberi testbe született. Épek az érzékszervei. Állítólag tud gondolkodni, és még maga szerint okos is. Vannak érzelmei, tud beszélni, tud cselekedni, alkotni, dolgozni, érzelmeket kifejezni, szeretetet adni és kapni. Tudunk élni és meghalni, és mégis úgy tűnik, nem elég. Mi kell még? És ez nem a racionalitás ellen szól itt, és ezért eléggé rend van. Tehát ezt megkaptuk a szó jó és a szó rossz értelmében is, többször a jó értelmében már, ami hozzám elért, hogy itt rend van, itt rendszer van, itt időre pontosan, megjósolhatóan történnek a dolgok, ami a formát illeti. A tartalom? Hölgyeim és uraim, a tartalom ti vagytok. Nélkületek, ez egy üres forma lenne, hogy hallhattátok a bevezetőben, és hidd el, nem István volt az egyetlen, aki ezt haza akarta vinni, mint egy kis zen hamburgert, hogy majd otthon kibontja, és akkor majd ott lesz a Big Mac benne. Páran megpróbálták, és rájöttek, hogy a szellemi töltet nélkül ez semmit nem ér. Tehát miért tart ez ennyi ideig? Tehát Atya Úristen, 23 éve tanítok itthon, 18 éve vettük az első földet, és van 2 darab normális épületünk, a többi az jurta, meg téglaház vakolatlanul. Nem panaszkodunk. Miért? Mert mindig a tartalom kifelé feszíti a formát. Mindig többen vagyunk, mint hányan kényelmesen elférünk. Érted? És ez azért jó, mert ez a természet működésével egyezik. Képzeld el, ha egyszer úgy nőne a fa, hogy az 50. gyűrű rájön, hogy az első, második és a harmadik gyűrű az nincs ott. És így elkezdene sorvadni. Te láttál sorvadó fát? Most nem az asszályról beszélek. Hanem amíg elveszti a gyűrűit. Vagy elfelejt leveleket növeszteni. Olyat nem láttál?
De olyat láttál, hogy könnyen, gyorsan, mert jó szerencsénk volt, megteremtünk egy hatalmas nagy szervezetet, egy elképesztő épületkomplexumot, és utána egyszer csak hopp, eltűnik a tartalom mögüle, és akkor gondolkozunk, hogy úristen, mi legyen? Hotel? Wellness center? Hogy adjuk át valami karitatív intézménynek? Most akkor mi legyen? Na, az a legnagyobb veszélyed, ha elvesznek a gyökereid. És az embernek állítólag tudati, szellemi és lelki gyökerei vannak sokkal inkább, mint anyagi és érzékszervi. Miért? Azért, mert a halotti leplen nincs zseb. Ebből te semmit nem tudsz magaddal vinni. Ebből az anyagi világból. De abból, aminek hiszed magad, pedig mégse, az vagy, azt a lelket, azt viszed. Kőkeményen. Tehát igen, jó a rendszer. De a rendszerezőt is meg kéne találni, és néha tudni kéne kirúgni a hámból, és ledobni a szíjat, és teljesen másképp működni. Ha Indiában, akkor ott. Korea nagyon érdekes, mert ott együtt van a kettő. Azt sokáig tapasztaltam. De ott a kőkemény pontosságra szoktató rend, a gyorsan-gyorsan, palli-palli, és a hatékonyan, az ott van, és az is ott van, hogy most órákig teázunk, és beszélgetünk bármiről. Az extrém hierarchia és a teljes kiegyenlítettség, teljes horizontális, egalitárius dolog együtt létezik. Egy hierarchiában, hogyha az tényleg szellemi tartalommal átitatott, és nem csak valami parancsuralmi rendszer, mindenkit meghallgatnak, mindenkit tekintetbe vesznek, de az adott szint a megfelelő döntést hozza, amelyik épp az övé. Tehát egy közepes szint nem fog magas szintű döntést hozni. A magas szinten fog alacsony szintű döntést hozni, és ezzel nincs semmi baj, amíg meghalljuk, meglátjuk egymást az egészben. Úgyhogy, ha azt érzed, hogy egy kicsikét bele szilárdultál ebbe, kicsikét belekötöttél, mint vasbeton a vasbetonba, akkor nincs meg a végcél, akkor csak a forma maradt, valami tartalom elsikkadt, valami elsorvadt, valami kezd úgy kiüresedni, ahogy nem kéne. Nézd meg, miért csinálod, sőt, nézd meg, kiért csinálod. És akkor jó. Köszönöm szépen. Szívesen. Kérdezhetek még egyet, ha már itt van a mikrofon. Úgy drágább, de mondhatod. Hogy hogyan válhatok olyan segítővé, aki feltétel nélkül segít annak, aki ezt kéri. Ha milyen gyorsan ki? Szeretnél meghalni? Sokára még. Akkor viszont nem lehetsz feltétel nélkül is segítő. Mert egyszer csak jön valaki, aki ezt zokon veszi, aztán mossa kezeit, miközben te vérzel a kereszten. Tehát a feltétel nélküliség egy fantasztikus dolog, de az emberek többsége ezt rútó kihasználja. Rútó. És az egyik kezével koldul, a másik kezével hátulról leszúr. Tehát vigyázzunk ezzel, és lássuk azt, hogy egy adott embernek feltételhez kötött, vagy feltétel nélküli segítséget kell adnod ahhoz, hogy ébredjen és menjen az útján. Teljesen érthető. Köszönöm szépen. Szívesen. Hallottam régebben tőled egy olyat, hogy a reggeli vagy hajnali zen gyakorlat a mentális fürdőszoba tulajdonképpen, és felírtam magamnak, hogy majd megkérdezem, hogy és mi az érzelmi fürdőszoba. Majd bementem hozzád Koanra, kaptam 30-at a bottal egy mondatoddal, utána visszültem meditálni, és szóval eléggé azonosulok a szégyennel. Mit szégyelsz? Annyit tudtam meg integrálpszichológus konzimon pár hete, hogy a nagymamámtól indul a dolog, tehát anyai ág. Van olyan testrészem, meg van olyan múltbéli viselkedésem. És a nagymamád nagymamája, és az ő nagymamája, és az ő nagymamája, az hol van? Tehát a múltban nincs megoldás. A jövőben sincs megoldás. Tehát a múltat vágd le, a jövő miatt ne aggódj. Tehát amíg nem hozod az energiádat vissza ebbe a pillanatba, addig a múlt, jelen és jövő hármas világában mindig szenvedni fogsz, mert a tudat szét van tagolva. És azt hiszi, hogy a múlt, a jelen és a jövő objektív. Nem. A múlt, a jelen és a jövő az elme kivetítése.
És hogyha a gyémánt szútrát úgy olvasgatod, egyébként annyira élvezetes olvasány, mint amennyire a hosszabb szútrák olvashatatlanok, unalmasak, én nem is olvastam a szútrák többségét. Szégyelhetném magam ezért, de nem teszem, mert nem is akartam soha elolvasni. Engem ő érdekelt, a nagymester érdekelt, és amit ő ad, akkor az oké. Ha azt mondja, hogy olvass el szútrát, elolvasom. Nem mondta. Akkor nem. Tehát a múltra, jelenre és jövőre tagolt tudat, vagy szétesett tudat inkább, így hányan vagyunk elveszve a múltba, nem érheti el a felébredést. Gyémánt szútra alaptanítás. És én azért szeretem a tant, mert ott intellektuálisan te annyit rodeózol, amennyit akarsz. Ha ide nem érsz el, az összes nézet terméketlen. Az összes nézet csak önmagáért van. Tehát ezt vissza is kell tudni fordítani. Miért? Nézd meg a szívszutrát, ott van a forma üresség, az üresség forma. Modernül az energia anyag és az anyag energia. Durva a párhuzam, de akkor is egy kicsit jobban fogható. Tehát mi ennek az előző gyémánt szutrai mondatnak a visszafordított változata? Az, hogy a múlt, a jelen és a jövő összes karmája ebben a pillanatban összpontosul. Mit akarsz szégyelni? Egy múltbéli avatárodat? A transzgenerációs karmádat? A nagymamát karmáját? Az ükanyát karmáját? Tehát azonosulásunk mértékében szenvedünk. És hogyha te nem azonosulsz ezzel a karmával, előbb-utóbb látod azt, hogy neked mi a részed benne, hogyan hozod létre, nem hoztad, vagy hozni fogod most, hogy hozod létre ezt. És ha most megszünteted ennek a szégyennek a termelését, akkor az el fog fogyni, el fog sorvadni. Minden karma energiából és információból áll, és itt az információ a hit. Az információ az énség, és csak utána jön a gondolati érzelmi érzékszervi tartalom. És a hit az, amelyik köt. Ezt elhiszed, hogy ez te vagy, mert abban a családban születtél. És nagyon kevesen hallják gyerekként, hogy igen, te miért születtél ebbe a családba? A szülők ezt nem szokták kérdezni, hogy nagyon szeretünk, te vagy a mi drága kisfiú, kislány, tudod, miért születtél hozzánk? Há? Anyu, apu, valami baj? Tehát nem tud reflektálni. Ezt még 18-20 évesen se teszi föl sok ember magának, ezt elvétve, miért születtem oda. Tehát neked meg kell találnod, hogy mi a te személyes karmád, személyes hozzájárulásod a családnak ezen karmikus vonalához, és azt megszüntetni. Én megsúgom, nekem körülbelül olyan 15-17 év intenzív zengyakorlat volt, mire az apámmal a karmámat letisztáztam, és már rég halott volt. Így. Úgyhogy ne azonosulj a szégyennel, de lásd, hogy azt hogy teremted, és a körülötted lévő családi karma azt hogyan teremti, sőt örökíti meg, mert a legdurvább az, hogy visszatoljuk egymást. Nehogy elhagyhassa azt a zónát, ahol mi ismertük őt. Nehogy megváltozzon, nehogy kevesebbet szenvedjen. Ha megpróbálna megváltozni, akkor megvádoljuk, hogy te már nem vagy olyan, mint mi, és nem tartozol közénk. És akkor maradj ugyanolyan, és szenvedj, és ugyanúgy vérez, mint mi, sőt, ha nem, akkor majd jól felvágjuk a sebeidet. Hát ezért kell néha kilépni onnan. Nem sokáig, csak a megtisztulásig. Utána visszamész, és látod, hogy mit hagytál ott, kit hagytál ott. És ez még keményebb. Ez még keményebb. Tehát szégyen, bűntudat, tehetetlenség. Ezekből mi következik? Szenvedés. Milyen típusú? Hát azt tudom, hogy eddig mi volt függőség. Uh-huh. És a függőség az a tehetetlenségnek a közvetlen kifolyása. Aztán van még félelem, ez a szégyenből, bűntudatból nagyon hamar harag, és az egészből, hogyha a tehetetlenség elér egy küszöböt, agresszió. Félelem, harag, agresszió. Ez az egésznek a folyamánya, hogy szégyen, bűntudat, tehetetlenség. És ezért fel kell számolni az azonosulást azzal a karmával, ami ezt benned létrehozza,
És paradox módon rá kell látnod a te teremtő mozdulatodra ahhoz, hogy ne bűntudattal élj, hanem látod, hogy hogy csinálod, aztán nem csinálod. Vissza van fordítva a létezés 12 rétű láncolata, pratítja szamupáda. Tessék megnézni. Az nem csak arról szól, hogy a nagy létforgatagba hogy lép be a lélek, hanem az, hogy itt és most hogyan projektálsz, hogyan ragaszkodsz, hogyan dualizálsz, hogyan azonosulsz. Tehát az, hogy avidjá, mint a legelején, az nem valamikor az aranykor végén következett be, az most, amikor letakarod a lelked szemeit, a tudatosságodnak a fényét, ott az avidjá, mert nem vagy hajlandó látni. Tehát most, ebben a pillanatban az önképem, az érzékszervi tartalmaim, a véleményem fontosabb, mint a realitás, fontosabb, mint az ok és okozat összefüggése. És az avidjá az így keletkezik, azon nyomban. És az elméd le is gyártja azokat a mentális formációkat, amiktől neked ez objektívnek tűnik. Az érzékelés leválik rólad, és csak úgy figyeled, hogy így mi történik, és de nem nyúlsz közbe, már rég elfelejtetted, hogy ezt te teremted. És így zuhan le az ember abba, hogy tehetetlenül figyeli, hogy él és hal. Gondold el? Volt Szung San Szunyimnak egy nagyon fantasztikus tanítványa, én személyesen találkoztam vele, Szubong Szunyimnak hívták, és kínai-amerikai volt, kínai anyuka, amerikai apuka, és tényleg úgy nézett ki, mint egy kínai szerzetes, és perfekt beszélt amerikaiul, tehát mind a két kultúrát ismerte. És ugye a szégyenről beszéltél, egy ilyen sétahajókázásra Hudsonöbölbe meghívták a New Yorki tanítványok, és ő ebben a szürke ruhában, hasonlóan az Istvánihoz, fölment, és ez a hétköznapi viselet, amit kaptál. És a következő történik, egy ilyen forgató csoportot körbejárt a hajón emberről ember, és tök cuki módon, ahogy az amerikai média szokta, egy megkérdezgették, hogy ön szerint mi a legundorítóbb dolog a világon? Vagy mit szégyelje a legjobban? És Szubong Szunyimhoz odaérnek, mert hát teljesen kicsit excentrikusan nézett ki, kopasz fej, teljesen ilyen kínai kinézet, és amikor megszólaltak, ilyen akcentus nélküli nyelv. És amikor felteszik neki a kérdést, hogy ször, elnézést, megkérdezhetem, mi a legundorítóbb dolog a világon maga szerint? És akkor visszakérdez, ki vagy? Hát én vagyok Joe XY. Az a neved. Te ki vagy? Hát én egy riporter vagyok. Az a foglalkozásod. Te ki vagy? Hát én ennek is, ennek a társaságnak dolgozom. Ez a munkahelyed. Te ki vagy? Hát én egy x gyerekes apuka vagyok. Ez a családi állapotod. Te ki vagy? És ez így szépen szeletelte le az önképet. Szépen, darabonként. És ki tudja, mennyi ideig tartott, de egyik se adta föl. A forgatócsoport az így két piros lámpával forgatta, hogy ebből mi lesz. És eljutottak a végéig, amikor már a riporter azt mondta így egy kis tényleges, őszinte szünet után, nem tudom. Nem tudja? Maga nem tudja, hogy ki csoda? Na ez a legundorítóbb dolog a világon. Tehát minden szégyen, minden bűntudat valahol sok-sok átmeneten keresztül abból ered, hogy igazi önvalónkat soha nem tapasztaltuk, és nem vagyunk tisztában azzal, mert soha nem láttuk meg, hogy ez az avatár valójában kicsoda. És milyen karmával rendelkezik. Ha ezt meglátod, akkor bekövetkezik a látás általi megszabadulás, és ez az első lépés, nem az utolsó. Mert utána karma jogával az egészet föl kell takarítani. Honnan tudod? Onnan tudod, hogy egy trauma addig ismétli önmagát, amíg teljesen tudatossá nem válik. Magyarul téged, a saját karmád el nem juttat vissza a teremtő állapotba, és könyörök, hogy legyél szíves engem most már nem megteremteni. Odaadtam neked a kulcsot. Elfordítod és eltűnök. De ha nem, addig ismétlődöm, amíg meg nem csinálod. Vagy ismétlődöm, ameddig akarod. Én leszek a te házi traumád. Mert ölelgetsz, mert azonosulsz velem, mert szégyelsz. Mert szeretsz, mert nem szeretsz. És én addig ismétlődöm, amíg te ennek teljesen tudatában nem leszel. És még akkor is ott a lehetőséget, hogy újraindítod a ciklust, és én elmegyek a tudattalanod elfojtott mélységeibe, és a legrosszabb pillanatban visszaköszönök, amikor már nem tudsz engem elfojtani. Csók.
Tehát ez azért vicces, mert az ember a leghumorosabb, paradox módon önsorsrontó lény a világon. Tehát ilyet még nem láttunk. Még egy-két értelmesnek mondott űrlényt azért szemügyre vennék, de mi homo sapiens, azért egy-két rekordot megdöntöttünk. Egy, hogy éltük túl a saját hülyeségünket idáig. Tehát ez egy rejtély. Nagyon komoly rejtély. Az elkövetkezendő egy-két évtized azért meg fogja próbálni egy kicsit, le fogja tesztelni, hogy az ember mennyire képes az evolúcióra tudatilag. Nem azért dobjuk le ezeket a negatív érzelmeket, mert egyébként nem lenne mit takarítani, hanem azért, mert nem vezetnek el a takarításig, a tisztaságig, hanem még nagyobb koszt és szennyeződést termelnek. Tehát elköveted a karmát, azaz vikarmát, hogyha helyesen fogalmazok, utána még reflektálsz rá, csinálsz egy önképet, az önképet jónak és rossznak mondod, és utána eldobod a lasztit, hogy tessék engem megmenteni. És ez mindegyikünkre igaz. Válsághelyzetben mikor nem vagy ítéletalkotó? Mikor? Válasz, az ítéletalkotásod vezetett a válsághelyzethez. Tehát mélyen benne vagy. És úgy jössz ki belőle, hogy megszűnsz ítéletet alkotni, és dualizálni, és abszolút kategóriákba gondolkodni, és bűnben és erényben szétszakadni, és a múltat okolni, és a jövőben reménykedni. Ezt a pillanatot ragad meg. Miért? Mert másunk sincs. Nincs más, hölgyeim és uraim, nincs más. Ha lenne más, én olyan szívesen adnám is István hazavinni. De nem. Nincs zentorta, nincs szunyim por, nincs különböző repesz darab a megváltó lövedékekből. Nincs. Te vagy a kulcs. Benned van az alfa és az omega. A kezdet és a vég. Úgyhogy végezd el. Tövestül. Honnan jön? Mi a forrás? És akkor visszafelé, hogy hogyan veszed el. Oké? Én tavaly ősszel jöttem el hozzád kérdezni, és egy 100 napos gyakorlatot kaptam. És azt mondtad, hogy ha elvégeztem, akkor jöjjek vissza. Kitartó lélek vagy, hallod? És itt vagyok. Nagyon jó. Ezek után van kérdésed? Meglátásaim vannak vele, és... Ne, Léci, ezt hagyd ott, ahol a 100 napos volt. Az annyira jó ott. Tehát ezeket a meglátásokat a 100 naposon szerezted, így van? Meglátom a saját magam akadályait. Azt is ott, ugye? Nagy részt ott, akkor azt ott kell hagyni. 3 szabály van. 1, amit tapasztalsz az elvonuláson, azt ott kell hagyni az elvonulás helyén, nem hozzuk magunkkal. Arról senki nem fog tudni, senkit nem érdekel, senki nem érti. A tanítód az érti, de nem azért nem érdekli, mert nem együtt érzi, hanem azért, mert nem fontos. Mert nem az a fontos, hogy milyen törmeléket hordtál ki az alagútból, hanem hogy átértél a hegy túloldalára. Kész. 2. szabály, szerintem ez megvolt, különben nem lennél itt, hogy adott napon kezded, és a tervezett napon fejezed be. És bármilyen csúszás van az időrendben, hogy te elalszol, rátszállt egy pillangó, megszólalt egy motorkerékpár, te azonnyomban fölállsz a padlóról, és önítélet nélkül visszaállsz az időrendbe, és csinálod. Ilyenkor kell az időrend baromi erősen. Belekapaszkodsz a kis csörgőórádba, és az a szent. Tehát te egy percet nem tévedsz, és mindig azt csinálod minden nap, amit kell. És ez nem gépképző, hanem nagyon következetes, világos elvonás, ahol zéró véleményalkotás van. És a 3. pedig az, hogy nem hasonlítod össze a 100 nap előtt és a 100 nap után önmagadat, mert ha jól csináltad, akkor a 100 nap előtt itt azt elfelejtetted. Ha mégis ott van, akkor még egyszer 100 nap. Tehát ez nagyon fontos, hogyha van mivel összehasonlítani, akkor baj van. Úgyhogy ezért minden tiszteletem mellett a mostani kérdések fontosak, hogy a mostani gyakorlatodat hogyan tudom segíteni, a meglátásokat hiáid, azokból te élsz. Hogyha a meglátások tényleg intuitívak, akkor a koan gyakorlatodon ez meglátszik. De azt tudd, hogy a zenben hagyományosan és híresen semmilyen meditációs tapasztalatot nem osztanak meg. Soha. Szerzeteseket én 28 évig hallgattam, nagyon sok több éves baráti kapcsolat fűz hozzájuk. Egy darabot nem mondtak abból, hogy mit láttak, mit hallottak. Az, hogy hogyan gyakorlunk, megyünk el kézzel gyúrt tésztalevest, kalkuxut enni,
a kézzel gyúrott, az a Son Kalkuksu, isteni. Ezt megbeszéltük, az, hogy melyik templomba menjünk jól cseh után, azt is megbeszéltük. De ezek az ázsiai világban szerénytelenek, itt nyugaton haszontalanok. Ha gond van, és nem ilyen fényes homlokkal és világos tekintettel őszít, akkor van a tanítónak szerep, akkor meg kell beszélni mindent, mert szét kell szedni a járművet, alkatrészcsere, kis tuning, és akkor össze lehet rakni megint. De ha minden rendben van, akkor önreflexióval ne szennyezzük a környezetet. Jó? Egyéb kérdés? Fáj a fejem, és az volna a kérdésem, hogy milyen gyakorlattal, vagy mi az, ami tudna nekem abban segíteni, hogy ez elmúljon? Bélának hónap kéne segíteni egész nap földmunkába, elmúlik. Ha nagyon fáj a fejed, akkor minden energia itt van fönt, mert a meditációt az gondolkodással töltöd. Elmúlt. Ilyen gyorsan? Te annyira ügyes vagy, tehát akkor nem kell akkor semmilyen földmunkára menni holnap, csak ülhetsz tovább itt, és tantienedet figyelheted. Ügyes vagy. Ez nagyon gyors. Köszönöm. Volt. Szívesen. Bibliai gyorsaságú a történet, tessék, igen. Én nagyon szeretném az önvalót megtapasztalni. Én is. Tehát akkor menjünk együtt. Tehát annyian szeretnénk ezt. Merre szeretnél menni ezért? Na, pont ez a kérdésem. Hogy, igen? Mert azt érzem, hogy én magam akadályozom saját magam. De gyönyörű. Te akadályozod saját magad? Igen. Jobb kézzel vagy bal kézzel? Hát a bal kézzel próbálom húzni magamhoz. A és a jobb kéz meg megfogja, és nem engedi, nem, mi? Tolja el. Tolja el. Jó, de szép. Tehát, hogy egyszerűen azt érzem, hogy hiába gyakorolok, hiába teszek bármit, nem történik semmi. Egy helyben állok. Az más. Eddig arról volt szó, hogy te mennél az önvaló felé egy kézzel, azt a másik kezed visszahúz. Az nem olyan, mint hogyha ülsz, és nem történik semmi. Az, hogy nem történik semmi, ez egy magas rendű gyakorlat. Maradj meg ebben a nem történik semmiben, kérlek szépen, és hogyha sikerül, szóljál. Sokáig ez nem lesz, tehát előbb-utóbb az önvaló gyűlölő dinoszaurusz megjön a kis üzéből, nádasból, és meg akar enni, mert az önvalót keresed. Tehát nagyon sok minden fog történni, amit nem szeretnél, hidd el. De az, hogy te itt a nem történik semmiben üljél, ez nagyon ritka. Te ez olyan haladott gyakorlat, nagyon sok 90 napos kell ehhez. Neked ez megvan? Mert ide ülsz és folytatod, nem? Nem, nem? Pont, nem? Okay. Pont valószínűleg a dinoktól félek nagyon. És ezért akadályozom magam, azt gondolom. Uh-huh. Tehát nem. Tudod, lát, hogy a dinok kicsodák? A dínok az önvaló hírnökei. Uh-huh. Hogy pont ellenkező irányba van. Tehát így erre jön a fejével, és ugye a farka végét, hogyha egy meghosszabbítod, na arra. Uh-huh. Arra. Ők is onnan jönnek. Magyarul az összes karmád ugyanazt a lényeget bírja, hordozza. És akkor tegyem ugyanazt, mint eddig? Vagy? Ne, a világért se. Hát különben mi haszna az itt létnek? Akkor mit változtassak a gyakorlásomon? Elsősorban nem a gyakorlat formájára tenném a hangsúlyt, hanem arra tudatra, amivel gyakorolsz. Tisztán látsz-e? Tisztán hallasz-e? Tisztán gondolkodsz, érzel, beszélsz és cselekszel-e? Mozdul-e a tudatod a pillanatból? Széttörik-e valamilyen duális minőségre állandóan? Ha igen, akkor állandó képzetalkotás, megkülönböztetés, túlvezérelve ítéletalkotás, legyengülés, elfáradás, ilyenek vannak. Milyen tudattal vagy jelen most? Ez a gyakorlat, az összes többi körítés. Nézd meg a tudat 8 szintjét. Az elsőt az 5 fizikai érzékszerv, a felső 3 mentális vagy lelki funkciók, fogalomalkotás, megkülönböztetés, emlékezés. Az emlékezés az azért trükkös, mert nem csak a múltra emlékezünk, hanem a jövőre is. Tehát a tárháztudatban úgy benne van az is, csak hát azt hisszük mink, hogy ilyen ciklikus, meg lineáris módon kapjuk. Nem, kérem szépen, az úgy a teremtésünk által most keletkezik. És amikor megtörténik, akkor emlékszünk a jövőre. Tehát a felső 3 tudatszint akaratlagos működésének a felfüggesztése a meditáció. Minden technika, amelyik megszabadulás irányú, ezt szolgálja.
Amelyik nem, az azt mondja, hogy most gondoljál a fehér elefántra, és arra, hogy a fehér elefánt elhúzott téged egy tengerpartra, ahol fehér homokon rózsaszín árnyékokat vetnek rád a kék halak, stb. Stb. Tehát ez a nem megszabadulás irányú gyakorlat, és annyira diszkrét voltam, hogy hihetetlen. És amikor arról van szó, hogy ezt az akaratlagos fogalomalkotást, megkülönböztetést és emlékezést, azaz a tárháztudat macerálását felfüggesztjük, akkor nem tudsz más csinálni, mint semmit. Akkor nem csinálsz semmit, akkor nem történik semmi, akkor megérkezel ebbe a pillanatba, és ha hagyod, a tudatod letisztul, mint a tér, mint a tükör. Miért? Mert eredetileg ez az. Tehát ez az, amit nem kell csinálni. Sőt, ha csinálsz valamit, akkor az nem ez. Oké? Tehát ha nem csinálsz semmit, nem ragaszkodsz semmihez, nem tartogatsz semmit, nem azonosulsz semmivel, akkor a tükrön ezek a foltok elkezdenek eltűnni, a repedések beforni. Ez a lélek öngyógyító képessége, a tudatnak az öntisztító képessége. Ez megfelelő energiaszinten megvan. Tehát mennyire egyszerű, szeretnél vajban például zöldborsót párolni. Ha fagyott vajdarabokat beleteszel egy hideg serpenyőbe, és így vársz, órákig várhatsz, amíg elolvad. Ha alágyújtasz, akkor nagyon gyorsan megolvadnak a vajdarabok, és egy ilyen egyenletes folyadékká összeállnak. A karma ugyanez. Tehát amikor felfűtöd a tudatot, akkor a karma elkezd olvadni, és így a tükörről a szennyeződések elkezdenek leégni, szó szerint. Úgyhogy ezért van a leborulás és mantra és az ülés, ez három különböző hőfok. Korábban mondtam más hasonlatot is rá, de most a hő hasonlatát és nem a jég hasonlatát mondom. Ugyanúgy tud működni. Úgyhogy semmi más dolgod nincs, mint a tudat energia szintjét növelni. Na, hölgyeim és uraim, ezért vagyunk itt ebben a teremben. Ezért eszünk, ülünk, sétálunk, éneklünk, leborulunk úgy, ahogy, hogy az önkép csökkenjen, és az energia szinted növekedjen. Miért? Egy elmének minél nagyobb az információ tartalma, gondolat, érzelem, annál gyengébb. A túltöltött elmék a leggyengébbek. És egyszer csak szétesnek, és a jelenlétük eltűnik. Fordítva, ha csökken az elme információ tartalma, főleg az önkép, mint a gyökér által, és nem csak a postán, mindenhol, nem csak a közlekedésbe, az összes gyökér az úgy benned van, mint a karmáknak az ássava vagy ásszava, azok a szennyeződés gyökerek. És ha ezeket a gyökereket feloldod, akkor a kényszerű énalkotás, aham vagy ahamkára az is megszűnik. Ez a megkülönböztető tudatosság egyik legvaskosabb modulja. Ez a manasz, megkülönböztető tudatosság, és benne az én formáló, az az aham vagy ahamkára. És hogyha az információ tartalom így csökken, mert nem gondolkodsz annyit, meg nem fogalmazol annyit, és nem szöveges üzenetezel meg, mit tudom én, miket csinálunk, amivel így darabokra törjük a folyamot, akkor az információ tartalom csökken, és az energiatartalom nő. Ez nem azt jelenti, hogy a szűkszavú introvertáltak, azok mind buthák. Nem. Ez azt jelenti, hogy nekik alapból több energiájuk lehet, hogyha a tudattalanjuk nem szivárok sehol. Általában az elfolytott karmák azok szivárgások, és így mennek ki a térbe, aztán jönnek szembe események, találkozók formájában. Tehát a boldogság egyik lehetséges definíciója, hogy minimális önkép és maximális energiaállapot. És nézzük, hogy ezt hányféleképpen próbáljuk elérni. Tehát az a dolgod, hogyha ezt az önvalót keresed, hogy te ebből a pillanatból nem mozduljál semmit se, önképednek az információ tartalmát a nulla felé közelítsd, és így a közted és az univerzum közötti egókéreg elkezd vékonyodni. Onnan tudod, hogy minél jobban figyeled a lélegzetedet, minél inkább tudatában vagy a test és a lélek működésének, minél kevesebbet mozdulsz ki a pillanatból, annál jobban itt vagy, annál tudatosabb vagy, annál inkább az önvalóban vagy. Ezt nem lehet külön elérni, mert nem egy ilyen csomag, Tesco gazdaságos megvilágosodás. Leemelted, kibontottad és vitted haza. Tehát ez nem így megy. Ide vissza kell érni. Nem elérni, de vissza kell maradni ebben.
Valójában megvan, csak mindig rossz helyen keressük, mindig kimozdulunk, mindig valami ideálképet követünk. Tehát ezért mondta Szunk Szent, hogy megvilágosodás, meg nem világosodás, ezek üres szavak. Tessék visszatérni ide. És kész. Csak ezt próbáljuk 10 000 éve, de rossz a statisztika. Jó? Következő kérdés. Én most egy olyan élethelyzetben vagyok, hogy minden nagyon megváltoztattam magam körül. Felmondtam, és hát így beleugrottam ugye semmibe, fogalmam sincs, hogy így mi lesz. Ne, letöltődött a felmondási idő? Igen. Akkor tényleg a semmiben vagy. Mondja tovább. Igen, és hát fogalmam nincs, hogy mit akarok kezdeni majd magammal. Az nagyon jó, de. Az nagyon jó. Egyet viszont tettél, eljöttél ide. Igen. Na látod, hát valamit csak kezdtél. Igen, hát emiatt vagyok itt, mert nyilván nagyon szeretném megválaszolni ezt magamnak, hogy merre tovább, mi legyen az irányvétel. Mi a dolgom? Ez a kérdés. És ha mi a dolgom, be fogja szabályozni az iránytűt. Tehát, hogy te merre akarsz menni, az attól függ, hogy éppen mi van a láthatáron. Ilyenkor nagyon veszélyes a puszta tetszés, nem tetszés, vagy a vágyalapú vonzás, vagy a félelemalapú taszítás duális nyomása alatt cselekedni. Mert a szabadság mellé kell egy olyan felelősségtudat, ami ezt irányban tartja. Tehát ezt nyugaton oly mértékben szeretjük elfelejteni te. Itt még mindig az infantilis szabadságtudatban léteznek nagyon sokan, sok százmillióan. Tehát az, hogy a szabadság és a felelősség szétválasztható. Ez a hatalmas válságok, csődök, háborúk, éhínségek, járványok esetén az emberek erre rájönnek. Tehát amikor mindenki van szorítva, tehát ez semmiféle ideának már helye nem maradt, és kőkeményen a homloklebenyet így beleverik az ok és okozat működésébe. Ezt most látnod kell, különben elpusztulsz. Ugye? Mert a válsághelyzet erről híres, hogy a véleménygyilkos. Ha túléled, nagyot tanultál belőle, ha nem, irány a következő test, buktál. Tehát a szabadság és a felelősség együtt az a kérdés, hogy mi a dolgom. És ha ez megvan, meg lesz az irány is. Tehát annyit buktam azért, mert nem tudtam egészen 28 éves koromig, hogy mi a dolgom. 24-nél már bekövetkezett ez a, mit tudom én, zen. Igen, így hívják zen. Így, oké. Okay. De 24 éves koromig, hú te, nagy végtagomat összetörtem, mert éppen valami tudatvesztett állapotban voltam, ez hihetetlen. A ló mindig lesántul, tudod? Nekem ez a karma. Úgyhogy nézd meg, mi a dolgod, nézd meg annak az okozati viszonyait, és így az irány nyilvánvalóvá válik, és ekkor, ha ez az irány, az okozatiság, a vállalás kirajzolódik, az is kirajzolódik, hogyha te ezt elvállalod és csinálod, 10 év múlva ki leszel. És együtt kell tudni vállalni a kettőt, az alanyt és a tárgyat, amit csinálsz, és akivé válsz ezáltal. És ha a kettő tényleg egyezik, na, úgy jó. Ez nagyon ritkán van együtt. Tehát, hogy csinálom, amit akarok, de marhára nem az vagyok, aki szeretnék lenni. Hogy az vagyok, aki szeretnék lenni, de amit csinálok, az... Épp, hogy még nem jó, és még 5 év, amíg nem jó, de aztán hát, ha összeér a kettő. Onnan érzed, hogy a szabadon választott és a nem szabadon választott teendő összeér. És már nem különbözteted meg azt, hogy mit akarsz csinálni, és mit kell csinálnod, mindegy, bekerültél be a just do it állapotba, és már nem gondolkodsz ezen. Tehát a vállalás, ha helyes, akkor azzá válsz, és azt csinálod egyszerre, ami az utad. És ez néha teljesen a te tetszésed és nem tetszésed ellen megy. Ezt kell látni. Tehát felébredettebb állapotba kerülsz-e azáltal, hogy 2. pont, ezt vállalod és ezzé válsz. Ez a kérdés, és nem az, hogy éppen mit szeretsz és mit nem szeretsz. Oké? Okay? Köszönöm szépen. Szívesen. Én az akarat erőről kérdeznék. Az egyik szangatásunknak azt mondtad egy hasonló jellegű kérdésre, hogy az akarat erő az olyan, mint a feszültség. Hogy az akarat tárgya, tehát minél nagyobb a távolság az akarat tárgya és a jelen állapot között, annál nagyobb a feszültség, annál nagyobb a motiváció. És ezt én érzem is. Uh-huh. Viszont pont ezzel van bajom, mert ahogy közeledem
párszor a célom felé, lecsökken ez a lendület. Ó, hát így. Annyira ismeretlen fogalmam. És az utolsó 10-20%-ot nagyon nehéz megtenni. A legnehezebb. Így van. Mit lehet tenni, hogy ez ne legyen ennyire nehéz? Az, hogy meglátod, hogy nem magadért csinálod. Csak ekkor. Akkor még bekapcsolnak olyan segédhajtóművek, hogy ez valami hihetetlen. És általában az ember a barátaiért, családtagjaiért, szeretteiért elképesztő, miket meg tud tenni. És hogyha ez nem elég, akkor viszont kapcsolod be az ellenségmotort. Azt viszont visszafelé. Meneküljek valami elő? Nem. Vagy valaki elő? Ne válj olyanná, mint az ellenségeid. Ja, hogy úgy. Fú, te, az is nagyon motiváló tud lenni, ha éppen szeretteid nincsenek, meg barátaid, meg kutyád, macskád. Nehogy olyan legyek, mint az esküt ellenségem, akkor tényleg leszúrom magam. Tehát ez borzalom. Nagyon-nagyon komoly taszító mező tud lenni. Az ellenségeid és közted, ha egyáltalán van ilyen, a titkos kapcsolat az, hogy van egy mély, eltagadott azonosság. Tehát egy olyasféle hasonlóság, ami annyira taszít, hogy egyszer nem bírod elviselni, és ezért el kell folytani teljesen. Hát én emlékszem arra, hogy kivel volt a legtöbb problémám az egész szerzetesi közösségben, és 13 éve szakadt meg a kapcsolat, és tudom, hogyha nem változom, akkor a következő életemben ugyanúgy fogunk találkozni. És ez is nagyon hatott arra, hogy változzam. Mert még egyszer ugyanezt nem. Biztos, hogy nem. És amennyiben változol, annyiban éred el a célodat. Valójában a cél az mindig is itt volt. Csak te voltál távol tőle, nem a cél volt távol tőled. Te voltál távol, mert te nem voltál az, aki oda beléphet. Mihelyt méltóvá válsz, a kapu kinyílik. Mihelyt méltatlanná válsz, a kapu bezárul. Nincs távolság, sem időben, sem térben. Változni kell ehhez, be kell férni oda. Érted? Ha nem akarok hasonlítani úgymond az ellenségeimhez, bár nincsenek szerintem, ellenlábasok maximum, de ott is inkább csak én vagyok, aki... Türelem, türelem, lesz, nyugodtan, mondja csak. Azt kicsit másképp látom, hát úgy értem, hogy mostanság, mióta zennel foglalkozom, azt látom, hogy én akadok bele másban, nem gyönyörű, pedig... Te! Már vártam, hogy a zent hozd, hogy azért nem lesz, mert zen gyakorolsz, és ez nagyon jó, ez volt a magas labda. Folytasd. Hogyha nem akarok, és szándékosan ez, hogy nem akarok hasonlítani a másikra, ezzel picikét nem teremtem azt meg, hogy mégiscsak hasonlítani fogok, hiszen a negatív... Feszültség kellett, megkaptad. Kell még? Hozom a kaszást. Tudod, nem az Attillát. Gondolom. A kaszást, azt. A kis érmével, hogy ezt adod a révésznek. Magyarul rövid az idő. Nagyon rövid az idő. Tehát van egy olyan játék, amit mindenki mentálisan játszon el, ma este, hogyha akarod, mert nagyon rövid. Állíts be egy 10 perces visszaszámlálót, és amikor elindítod, akkor tudod, hogy 10 perc múlva meg fogsz halni. De ez alatt, a 10 perc alatt te bármilyen karmát kirakhatsz és berakhatsz, bármilyen emberré válhatsz. Azt tudod, hogy 10 perc múlva teljesen fájdalommentesen, szenvedésmentesen egy újabb testbe fogsz indulni, és azzal a lélekkel fogsz leszületni, aki ebből a testből éppen kilépett 10 perc múlva. Lenne munka? Lenne kapkodás? Na, ezért... Hogyha más feszültség nincs, majd ez lesz. És ez nem halálfélelem. Tehát ez a végesség tudata, az nem azt jelenti, hogy félünk tőle. Itt mindenki tudja szerintem, hogy meg fog halni. Gyönyörű, de nem kell a koponyát az íróasztalra tenni állandóan, mert porosodik. Tehát nem. Belül tud, hogy egyszer csak vége van. Hogy addig kivé válsz. Milyen barátaid és ellenségeid lesznek. Milyen célokat érsz el. Milyen lélekkel mész tovább. Na, az nem mindegy. Ha ez nem, akkor semmi sem adja meg azt a kis tápfeszültséget, ami kell. Jó? De végül is az, hogy nem magadért teszed, hidd el. A válasz elején kimondott dolog, az egyik legjobb, amit tehetsz. Oké? Okay?
Egyéb kérdés? Ott hátul, aztán itt el. Én személy szerint, ha lenne 10 percem, akkor én nagyon-nagyon sok mindent pakolnék ki. A nagyobbik problémám, hogy nem tudom, hogy mit pakolnék be. Mert hogy... Rám hallgatsz, nem sokat. Olyan érzésem van, hogy kaptam egy palacsinta receptet a szüleimtől, és az szar. És nem tudom, hogy hogy csinálhatnék helyette jót. Figyelj, palacsinta receptet bármikor tanulhatsz, hogyha a tanulás képessége megvan benned. Tehát az teljesen normális, hogy egy szar palacsinta receptet te ki akarsz húzni a szakácskönyvbe. De ez kevés 10 perc. Tehát ehhez pár inkarnáció kéne, hogy rájöjjek, hogy... Hát azért abból nagyon sok palacsinta lesz. Tehát hagyd meg a helyét, hogy azt betöltse. A szakácskönyv nem baj, ha üres, csak szakácskönyv felirat, első borító, hátsó borító, és majd szépen betöltöd. Tehát tudod, hogy oda palacsinta recept kell, meg leves recept, meg főétel recept, semmi gond, betöltöd. Nem kell rögtön telerakni. Csak az, ami nem kell, az menjen ki. Ez a titok. Akkor ezen miért? Ne agyaljak. Ezen ne agyaljál, mert az is tőti a zsákot. Feleslegesen. Úgy-úgy. Köszönöm. Szívesen. Itt? A tudat küszöbről szeretnék kérdezni. Én a tudat kilincsről. Mi a tudat kilincse? Mondjad. Hogy amikor ide kerültem pár éve, akkor úgy jöttem ide, hogy teljes köd, sötétség, és csak szimpla szorongás és szégyenérzet. És mikor megláttam, hogy miből fakad ez, teljesen azonosultam vele, és még mélyebb gödröt ástam. És az a kérdésem, hogy amikor elkezdtem csak látni, akkor kaptam valami energiát, amitől rájöttem, hogy mi benne az én részem, vagy hogy így hogy tehetek másképp. De még mindig van bennem egy félsz attól, hogy mik fognak még kiszabadulni ezzel a küszöb alól, és folyamatosan azt érzem, hogy így lesbe állok, hogy így nem történik semmi, de hogy akarom, mert hogy így várom már így a szörnyeket, vagy valami ilyesmi. És hogy mit tegyek? Mikor voltál moziba utoljára? El kell menni valamilyen parkos filmre, vagy állatosra, hogy ilyen szörnyek ugranak elő. Komolyra fordítva a szót, csak meg kell nyitni a tudattalan kapuját, hogy ilyen történjen. De az nem ez a tudattalan nyitogató. Itt az van, nagyon cselesen, tök egyszerűen, és valahol hülyeség biztosan. Tehát ezt nem lehet elrontani, amit most mondok. Jó, tudom, hogy ha akarod, sikerül, de hogy alapból nem tudod elrontani. Tehát ide a pillanatba kell visszatérni, ahogy azt én mondottam volt. Tehát minden olyan akadályt meg fogsz látni, ami közted és a pillanat között van. Azok a karmák, amelyek úgy vagy két sorfoggal, egy sorfoggal, vagy egyéb ilyen markoló eszközökkel, de el szeretnének téged vonni valami abstrakcióba, a múlt, a jelen vagy a jövő bármilyen illuzórikus képébe, vagy egy olyan önképbe, ami nem te vagy, de nagyon csábító. Tehát akkor elveszted a pillanatot, mert a tudat nem tiszta. Tehát ha te ebben a pillanatban akarsz maradni, minden olyan akadály megmutatkozik, amivel foglalkoznod kell. És ezért a zen a tudat küszöböt nem abszolút nyitva, vagy abszolút zárva tartja. A zárva az az elfolytó iskolák, a nyitott meg ez a mindent is tudatosítani szeretnék, és a következő pillanatban megőrül. Bizony, kat-kat. Szóval ezzel vigyázzunk. Gyere, Bodri, kimegyünk. Tessék? Gyere, Bodri, kimegyünk. Pontosan. Nagyon jó. Köszönöm. Én Fifivel ismertem, de a Fifo ugyanolyan. De elmondom, egy páran ilyen üveges szemekkel néznek, de tehát az van, hogy ott van még a létező Lipótmezőn ketteske. És ketteske egy ilyen kartondobozt húz maga után egy spárgán. És ott ilyen vándorkonzílium van, és a fehér köpenyesek, akik azt hiszik, hogy ők normálisabbak, mert diplomájuk van, ezért ott körbe mennek az ápoltak között, és ilyen beszélgetések közepette, hogy a fiatalabbja az írja, hogy milyen
beszéd hangzott el, kórisme, meg epikrízis, meg ilyen szép mondatok, és odaér ketteskéhez a konzílium, és megkérdezi a professzor, hogy ketteská, hát hogy van a mi kis fifink? Na de professzor úr, ez egy kartondoboz. Összenéznek, ketteske, szabadlábra bocsátható. Megkapja a kis ruháját, kartondobozt ott hagyják, csináljon, amit akar. Kimegy a kapun, kartondobozt húzza maga után, becsukódik a rács, megy boldogan a járdán, és így leszól, fifi, ugye milyen jó, becsaptuk a főnököt. Tehát azért kell a karmával vigyázni, annyira hiszünk benne, hogy egyszer csak azt, hogy jó, hát én megszabadultam. Ja, kösz! Ugyanaz az énség, megesz darabokra. Úgyhogy, ha neked látnod kell szörnyetegeket azért, hogy a pillanat megtisztuljon, mert a tudatodban ez volt elfojtva és a többi, akkor az lesz, hogyha ilyen mennyei állapotokat kell leküzdened, hidd el, az nehezebb. Tehát az okosság, a lelemény, a zsenialitás, az együttérzés, tehát ezek olyan dolgok, hogyha azonosulsz velük, ugyanolyan akadályt képez, mint a gonoszság, félelem, szégyen, harag, agresszió. Ugyanolyan akadály tud lenni, csak az egyiket hamarabb leküzdöd, mert undorító, és te nem akarsz ezzé válni. De a pozitív én, és ezért halok meg a pozitivizmustól, a pozitív én egy ugyanolyan akadály, mint a negatív én. Ezt vegyük valahol be a kis tudatba, jó? Ezt meg kéne jegyezni. Mindenki, érted, pozitív, meg jó ember akar lenni, ugyanolyan akadály. Te ne legyél se jó, se rossz. Láss! Tisztán. Helyzetet, kapcsolatot, működést per teendőt. És akkor vagy a helyed, akkor teszel mindig úgy, hogy a világ szemében te jó vagy, de magad szemében épp ilyen vagy. Érted? Tehát mindegy, hogy mit kell leküzdeni azért, hogy te ebben a pillanatban 100%-osan tükörtisztaságúan jelen légy. És ez a küzdelem, ez nem karddal van, és nem puskával, és nem fegyverrel. Ez azzal a tükörrel, ami mindent lát, de semmivel se azonosul. Ez a meditáció legmagasabb foka. Ezért mondtam el azt, hogy hagyománytól függetlenül a meditációnak az a működése, hogy a fogalomalkotó, megkülönböztető, tehát önképgyártó, mert az önkép is a megkülönböztetések között van, az első, hogy megkülönbözteted magad a környezettől, és az emlékező per tárház tudat akaratlagos működését kikapcsolod. És ekkor látod azt, hogy mindaz, amit eddig ebben a háromban te műveltél, az illúzió. Így. Viszontlátás. Tehát ezért nincs az, hogy ideákra alapozott ösvény. Te tedd félre az összes ideádat, ha az ösvényen akarsz járni. Tedd félre az összes önképedet, ha az önvalódat akarod tapasztalni. Tehát az ember százszorosan igaz, hogy a kevesebb, az több. És ezért a tudatküszöb, ami szintén a hetes, a megkülönböztető tudatosság által van szabályozva, hogy beton keménye, vagy csak ilyen hártyaszerű, az ember az úgynevezett intuitív működés. Amikor szükség van rá, akkor hirtelen a tárházból megjelenik valami, vagy fogalmat alkotsz, vagy megkülönböztetsz, nem is kicsit. Zengyakorlók is tudnak komplex módon gondolkodni, de aztán úgy leállítják te, mint máva vonatot. Így kész, nem megy sehova. Végállomás. Oké? Okay? Úgy. Nagyon szívesen. Vasárnap lesz ez az ős tiszteleti szertartás. És ennek a propójában ugye kell, itt leszek rajta, és ugye kell hozni egy családfát erre, el kell készíteni. És ugye ezt elkezdtem otthon csinálni. És hát édesanyámat kérdeztem így az ő szüleiről, és így rajzolgattam a kis kockákat, meg hogy hogy jönnek, hogy hívták őket, meg az évszámok. És hát így rajzolnám az édesapám részét, és rájöttem, hogy nem tudom rajzolni. Mert még az ő születési dátuma megvan, de a szülő nem tudok semmit, és édesanyám, mert hogy mondjuk én 20 éve nem beszélek vele. Na, és lesz neked ős tisztelet, még derül neki. Igen? És így folyamatosan ez jár a fejemben, hogy hát ezt így jó lenne valahogy helyre rakni. Nem csak azt, hogy én a papírra felírhassam, hogy most az őszülei és az őszülei, hanem ezt a kettőnk kapcsolatát valahogy, és csak nem tudom, hogy kezdjem el. Telefon. Ha tudod a számát. Nem.
De. Semmi gond, hogyha csak az egyik van meg, az egyik ág szépen fölfelé. Tehát ennek nem objektív követelményei vannak, csak az, hogy nézzél bele az ősiségbe, és legalább ükapáig az egyik ágat hozd. De rávilágít ez arra, hogy ha nincs meg a kapcsolata vonallal, akkor az energia is elvágódik ám. Tehát én nem tudom zongorázni azt a szimfóniát, hogy mi történt az első őstiszteleti szertartás utáni három napban, szertartás alatt is. Akik itt voltak, azok így lehidaltak, hogy miket álmodtak, mik történtek a térben, milyen karmák rendeződtek, mert az ősökkel rendezték a viszont, és így helyreállt az energiaszolgáltatás. Hihetetlen. Tehát ez a vakságból fakadó áramszünet, ez úgy megszűnt. És az ősök nem vasvillával kergettek álmaidban, hanem egyszer csak mögéd álltak, és mivel te tiszteled őket, ők támogatnak. Ez ennyire egyszerű. De ne megcsinálni, fú, de nehéz te. Tehát vélemény nélkül viszonyulni a szüleidhez, a nagyszüleidhez, és mondjuk hálásnak lenni azért, amit kaphattál, megbocsátani azért, amit hibaként elkövettek, megbánni, amit te hibaként elkövettél. Hát ez valami hihetetlen meló. De ha megcsinálod, akkor a családi karmád úgy elkezd kitisztulni, hogy a benne lévő energia felszabadul, és egy nagyon világos formában jön. Jön. És ezt nem tudom neked kellőképpen illusztrálni. De ez akkor elég a szertartás? Nem. A szertartás az, hogy kinyitod a kaput. Tehát én úgy érzem, hogy ezt így még, mivel ő él, tehát hogy így a szertartásnak pont az a dolga élőben. Bizony, hogy téged inspiráljon, hát hogy inspirál nagyon. Csak nehéz, tehát nem is tudom, hogy hol kezdjem el. Azt nem mondtuk, hogy könnyű, csak az, hogy az imperatívus az benne lesz. Látod, benne is van. Főleg az, hogy most így elvonulás előtt pár nappal pont vele álmodtam, és hát nagyon rossz álom volt, legfőképp ilyen gyűlölet volt bennem. Ez hangozódott föl, ezt kell rendezni. És ez mondjuk a szertartás teljesen telibe találja az összes negatív érzelmet, vagy eldolgozatlan karmát. Hát erre találták ki. Tehát ezt tud, hogy a konfucianizmus és a buddhizmus ötvözete ez a szertartás. Tehát a konfuciánus az úgy transzcendens, hogy ősöket tisztel, de nem istenségeket. És ott nincs szó ilyen önvalóról, meg megvilágosodásról, ott a társadalom rendjének a fenntartásáról van szó, de úgy, hogy a reinkarnáció enyhén ott van. Nem beszélnek így a lélek vándorlásáról, de beszélnek ősökről, akik fönn vannak, és aztán leszületnek. Tehát egy teljes körről van szó, hogy akik a mennyben, csan, és akik len vannak itt a földön. És ezért a koreai őstiszteleti szertartás neve Chondo-je, a menny útjának megtisztítása. Magyarul azoknak az ősöknek a tisztelet, akik fönn vannak, és ezáltal a mennyben lévők útja megtisztul, mert helyesen viszonyulunk hozzájuk. A lélek az nem tűnik el, csak az állapot változik, ezt ugye tudjuk. Tehát, ha rendezed a viszonyt, akkor az energiaszolgáltatás is, a kölcsönhatás is helyreáll. Úgyhogy ezt nem lehet eléggé hangsúlyozni. Tehát ha megnézzük a magyar karmát, van házi feladat. Nem állunk jól. Több évszázadnyi megbocsátani való van, megköszönni való van. És ha ezt elkezdjük, akkor olyan tisztulás lehet a mély szerkezetben, amely itt a látható világban sok-sok jótéteménnyel és áldással tud járni. Fordítva, hogyha itt a láthatóban valami nincs rendben, az azt jelenti, hogy a láthatatlanban sincs, az érzékszer fölöttiben sincs. Tehát a menny útja nincs megtisztítva, hogyha földön állandóan marjuk egymást, belharc van, egységhiány van, stb. Tehát ezt itt el kell kezdeni, és a jó kis zen gyakorlatot hozzáveszed. Miért? Mert hogyha nem meditálsz és nem tiszta a tudatod, nem tudod integrálni. Akkor végül is a saját karmád akadályává válik a tisztító folyamatnak. Bizony. És akkor jól értem, ha ezt így rendezem, akkor a saját életemben is eltűnnek az olyan fajta nehézségek vagy karmák, amit már látok, hogy... Amelyek ebből fakadtak, ebből. De azok, amelyek másból fakadtak, azok nem. Tehát ami ehhez köthet, hogy az ősökkel nincs rendezve a viszony, az elkezd oldódni, hát persze. De utána a tiszta tudatot meg kell tartani, amikor újra termeled más módon, mert hogy ezt a
Az előbb mondtam, az ember önsorsontó képessége végtelen. Bizony. Vigyázzunk. Utolsó kérdés, kinél volt ott hátul? Én azt szeretném kérdezni, hogy hogyan lehet megszabadulni a veszteségtől való félelemtől. Hát a veszteségtől való félelemtől szeretnél megszabadulni. Igen. Ezt kell elveszíteni, ezt a félelmet, és akkor már meg is szabadultál tőle. Tehát itt ennek a veszteségnek csak egyetlen tárgya van, önmaga. Rövid zárlat? Kicsit akkor kifejtem. Tehát, hogyha valamit jól nyakon akarsz csípni, akkor alkalmazd önmagára. Tehát a nem ragaszkodást, hogyha valaki nagyon tolja, akkor nyugodtan mondhat, hogy ne ragaszkodj a nem ragaszkodáshoz. Oké? Okay? Így. Tehát ez egy úgynevezett visszatérő öndefiníció, hogy alkalmazod a mondatot az alanyra állandóan. Ez iszonyú csalódásokat tud kelteni. De hogyha te félsz a veszteségtől, akkor az úgy fog működni, mint egy fekete lyuk, hogy mindent, amitől félsz, hogy elveszíted, előbb-utóbb el is fogod veszíteni, mert elhiszed, hogy ez megtörténik veled. Ehelyett csak egy valamire alkalmazd, önmagára. Tehát félsz elveszíteni bármit, de azt nem, hogy ez a félelem elvesszen. Ettől nem félsz. És ez az egyetlen egy talpont, hogy kicsikét megfogd magadat, és ne olyan légy, mint az egyszeri koamban az az ember, aki egy hatalmas elefánt által űzve egy kútba ugrik, és ahogy esik lefelé, belekapaszkodik a szőlőindákba, és látja, hogy földet se szabad érnie a kút belsejében, mert ott vannak a mérges kígyók a kút aljában, és ő pedig kapaszkodik a szőlőindába, és azt látja, hogy az egerek így jönnek lefelé, és így elkezdik rágni a szőlőindát, fehér és fekete egerek, és a kútnak a kávája környékén ott volt egy ilyen mékas, ahol méz volt, és hogy beleesett, úgy szépen csurog le a méz. És kapaszkodik az indába, kicsikét ott csemcsegi a mézet, szopogatja, és közben ott vannak az egerek, és rágják az indát. Na, ez az embernek egy metaforája. Tehát az elefánt, ami űzi, az ez a félelem, a lét bármi aspektusától való félelem. Lent a mérges kígyók, az a bármiféle szenvedés, amitől félsz. És hogyha te ebbe az állapotba belekergeted magadat, akkor némi élvezetet keresel, hogy kicsit érezzük már jól magunkat, méz, miközben a dualisztikus gondolkodás rágja azt az indát, amiben kapaszkodsz. Ez egyébként ez egy koan, tehát benne van a küzdés ébredyben, tessék megkeresni, ez nagyon jó. Zenmestereket kérdez, azt hiszem Mangong Szunyim, hogy na erről a képről mondjanak valamit, és mind a 10 ír valamit rá, ez teljesen jó. És mind a 10 vélemény, az csak részigazság. Úgyhogy ez nagyon fontos. De az, hogy te a veszteségtől való félelmet veszítsd el, ez alap. Ezt az egyet veszítsd el, semmi mást. Az összes többi természetes kölcsönhatásban oldás, kötés, szükséged van, lesz, nincs rá szükséged, nem lesz. Féltél valaha a félelemtől? Nem tudom. Ugye? Nem lehet. Tehát próbálj meg félni a félelemtől. Egyszerűen ki fog akadni ez az állandóan pörgő intellektus, hogy ettől is félek, attól is félek, ezt sem tudom, ez is bizonytalan, úgyisten mi lesz, stb. Stb. És ezt vidd vissza a félelemre, hogy most a félelemtől próbálok megfélni. Nézd meg, mi lesz az eredmény. Úgyhogy egy következő elvonuláson is szívesen látok. Köszönöm szépen. Nagyon szívesen. Hölgyeim és uraim, mára a Dharma kosárból ennyit tudtam adni. Köszönöm megtisztelő figyelmeteket, Istvánnak az igen kitűnő bevezetőt, és további jó gyakorlást kívánok mindenkinek ezen az elvonuláson is, és az összes többin is. Köszönöm szépen.